Sziasztok! A burkolók körében örökzöld téma a lukfúrás. Azért foglalkozunk annyiszor ezzel, sokan visszakérdeznek, sokan még keresik a megfelelő eszközszerszámot, hogy mi mellett tegyék le a voksukat, milyen lukfúróval fúrjanak. És ez alkalommal még egyszer rátérek erre a kérdésre. Hát a lukfúrokat, meg az összes gyémánt megmunkáló eszközöket ugye nem minden cég gyártja, hanem megrendeli egy cégtől, aki erre specializálódott, és megbeszélik azt a megrendeléskor, hogy milyen szemcseméretű gyémánt legyen a megmunkáló eszközön, durvább, esetleg finomabb szemcsé, és mire alkalmazza, milyen megmunkálásra alkalmazza azt a megfelelő szerszámot. És ennek függvényében készül el a gyémántos szerszám, jelen esetben a lukfúró. Úgyhogy léteznek finomabb szemcseméretűek, ami simább lukat fúr, kényesebb anyagtípusra is szebb munkát végez. Léteznek durvább felületűek is, nagyobb szemcsemérettel, ami a megfelelő anyagtípusnak az alkalmas. Így készülnek a megrendelések, ugye, és ez alapján válasszuk mi is ki, hogy milyen szerszámot vásárolunk, vagy hogyan válasszuk ki, mikor akarunk lukfúrót vásárolni. Tudni kell a lukfúrásnál azt, hogyha hűtsük az eszközt, a szerszámot, akkor hosszabb lesz az élettartalma. Ugyanezeket száraz lukfúrásra gyártják. Ha egyet-kettőt kifúrunk alkalomattán, akkor mehet szárazon. Ha viszont sorozatba akarunk több lukat fúrni, nem árt, ha hűtsük, mert felízhat a fém, és leolvad róla a gyémánt szemcse, ezért fog tönkre menni. Én most akarok egy olyan tesztet csinálni, hogy lássuk, mennyit bír ki egy lukfúró, hány lukfúrást, és ezáltal is esetleg segítve azt, hogyha döntés előtt állunk, hogy milyen lukfúrót választunk, akkor esetleg könnyebb segítség. Ennek a lukfúrónak a neve SKT. Ez egy rövidítés. Ez is rendelésre készül egy ilyen gyártó, aki ezeket a szerszámokat gyártsa, és ezt a nevet kaptam. Majd rátérek azt is arra is, hogy hol lehet megrendelni, vagy megvásárolni. Normál szivacsból vágtam ilyen kis kockákat, amiket beletolok a lukfúró közepébe, és ezt, ha vízbe mártogatom, a szivacs tárolja a vizet, és folyamatosan adagolja, hűtve tartsa a lukfúrót, és így nem tud olyan gyorsan tönkre menni. A jelenlegi tesztünk az arról fog szólni, hogy hány darab lukra alkalmas egy ilyen lukfúró. Arról már nem is kell különösen beszéljek, hogy alacsony fordulatszámon használjuk minden esetben, nem magasan, mert ez is a felmelegedést befolyásolja. Kezdődjön. Az anyag egy 9 mm-es gréslap. A szivacs azért is jó, mert megakadályozza, hogy nagyon beleszoruljon a darabka lukfúró közepébe.
eljutottunk 16 lukig, és a lukfúrónkon alig-alig látszik használati nyom, még a festék sincs teljes mértékben lekopva róla. Folytassuk, lássuk, mennyit bír. Hát úgy tűnik, hogy elérkezett a vége, leamortizáltuk fúrót, már látszott valószínűleg az utolsó 2-3-at elég nehezen fúrta ki, és itt meg is mutatkozik, hogy a gyémánt szemcsék levástak egészen a fémig, úgyhogy mondhatjuk, hogy ez a lukfúró most már kuka. Viszont 9 mm-es greslabba sikerült fúrni 2, 4, 6, 7x4, 28, meg 6 darab, 34 lukat. 34, 35 darab lukat. Hát én azt kell mondjam, hogy a nagy neves márkákhoz viszonyítva, amire 60-70 darab lukat garantálnak, hogy tud fúrni a lukfúró, ami eléggé kétes, mert olyat is próbáltunk már. Elég jól teljesített. Hogyha az anyagvastagságunk mondjuk 6 mm-es, akkor a lukok száma ennek arányába sokkal több tud lenni. És ez a lukfúró egy gyakorlatilag egy harmadába kerül a piacon kapott nevesebb lukfúrókhoz képest. Ahol meg lehet találni, az Foton a Mácius 15-e utca szerszám bolt. Egész pontosan a neve az Otthon Comfort 96 Kft., aki forgalmazza, tőle lehet megrendelni és megvásárolni ezt a terméket többféle méretbe. Úgyhogy ha érdekel valakit, akkor keressen rá a netten. Köszi!